a legnagyobb magyar nyúzók, árulók mind megúszták, senkit nem tettek hidegre, börtönbe, minden hóhér megúszta, az 56-os hóhérokról is mind megúszta, jártam tárgyalás reggelben is, mert már öreg, aztán ilyeneket mondtak meg, nem is biztos, hogy ott volt. Valaki lőtt, gyilkoltak. És remény ezeket a költőket is néz, Kányáitól elvették a házat, tudjátok, tehát az utcára került tulajdonképpen. Annyit nem érdemelnek, hogy ez azt a házat, amit végül is kicsinosított, mindegy, hogy az ővé legyen. Utcára került ő is. És nem tudta az író társadalom összefogni, és nem volt egy maga, aki azt mondja, hogy hát álljunk már meg emberek, hát a nemzet költője, Kossuth Díjas, és olyan verseket tett le, hogy az idő nem fogja soha kikezdeni, adjuk neki egy, hagyjatok már, rohanni, adjon magyar állam vegye meg, adjon neki érte egy milliárd forintot. Ki tehet volna? Minden stadionból, mindenhonnan, mindenből összehetettem a söpörni egy milliárdot? Nem annyi kellett volna, 10 millió, 20 millió kellett. Utcára került. Úgy aztán az első kerület polgármester megmentette, tehát ilyen értelemben helyre billent az Egyesült. Remény Sándor belerakkant az egészbe, de ezt a hitet adja nektek. Petőfihez. Az ország elvétetett tőlünk. Elvétetett a hatalom, és a dicsőség is elvétetett. Felbontatott és eltöröltetett közöttünk minden földi kötelék. Térdik porban és övik hamuban, mi mégis a te nemzeted maradtunk, Petőfi nemzete, mert megmaradtál te. És benned megmaradt az ország, és megmaradt a hatalom és a dicsőség, a mi dicsőségünk, most is, mint örökké. Az ország megmaradt. Nem a szenvedőse, könnyen láztatott a földi ország. Nem az, nem az. A mi világtól elfordult szemünk, földi ország égi mását immár te benned keresi. Honfoglalónk te vagy. Ha őseink csak földet hagytak ránk, te ránk hagytál egy darab eget. Egy örök részt a porló rök felett, egy kis ajátíthatatlan birtokot. Álmaiddal benépesítettél egy új hazát, szabadság és szerelem gyarmatát. Egy magyar csillagot. És megmaradt a hatalom. Nem a kard élén csillanó erő, a kard az eltörött. Nem az ágyúk torkából ásító, az ágyúk hangos torka néma nőni. Nem tűzben, vérben edzett, vértezett. Nem az, nem az, elvette tőlünk azt a végezet, de mi most rá átszegezzünk szemünk. Páncélunk te vagy tűzálló kemény fedezékünk, lelked örvénylő mélységeiben adatott nekünk egy örök menedés, nekünk ez elég. És itt verseid a rongyos katonák, akiknek ész és igazsága bére, álljunk serepponád egy sorfalát. És megmaradt a dicsőség. Nem az oktalan kevékedés világszín előtt ciprálkodó. Nem az a magyarkodás, ez más. Ez más. Nagyon nagyot zuhantunk. De megmaradt a büszke öntudat. A te öntudatod, a mi öntudatunk, ha bal sorsverten, ha koldus szegényen is vagyunk, vagyunk, és akarunk még lenni. Az ország elvitetett tőlünk. Elvitetett tartalom, és a dicsőség is elvitetett. Felbontatott közöttünk minden tartós kötelék. Térdik porban és övik homban, mi mégis a te nemzeted maradtunk, Petőfi nemzete, mert megmaradtál te, és benned megmaradt az ország, megmaradt a hatalom, és a dicsőség, a mi dicsőségünk most, és mindenünk. Ez legyen akkor a lelkesítésnek a része, hogy megmaradtunk, és megmaradtunk. Köszönöm a figyelmet.